Neymar szerette is volna, hogy kiválóan látszott már. Vajon mennyire szeretné elvégezni a szabadrúgást? Ő is Messi a labda mögött. Messi lövi el, a kapufát találja el, de onnan már bepattan a labda. Ez hazai pálya. A hétvégén a Keresztléc és a kapufa találkozásáról kifelé pattant a labda. Itt most a Keresztlécről befelé, ez a Camp Nou. Vezet a Barcelona most már az Espanyol ellen, Messi második góljával. Ardának magyaráz még valamit Messi. Erről viszont nagyon nincs mit magyarázni. Ennél pontosabban ezt a szabadrúgást nem nagyon lehetett volna elvégezni. Az, hogy a kapus reakció lehetett volna hatékonyabb, az egy másik kérdés. Egy kézzel így ezt innen kiszedni, egy bravúr lett volna.